Üdvözlöm a Kölcsei Televízió nézőit, érdekes emberekkel és izgalmas programokról beszélgetünk az eheti weekendben. Tartsanak velünk ma is. Először matekozunk egy kicsit, itt van velünk egy tehetséges fiatalember, aki egy nemzetközi matematika versenyen ért el első helyezést. Köszöntöm a stúdióban Perpék Szabolcsot és felkészítő tanárát, Világosi Lászlót. Jó estét! Estét kívánok. Hát hatalmas elismerés, és egy serleg mutatja, hogy ezen a matematika versenyen, mégpedig a Bonifer Domokos Nemzetközi Matematika Versenyen Szabolcs elhozta az első díjat. Tanár úr, minden évben születik egy ilyen tehetséges diák, mondjuk, vagy pedig ez egy különleges adomány egy matematika tanárnak is, ha egy ilyen diákkal tanulhat? Hát minden évben nem igazán születik a mi iskolánkban, a városunkban azért talán vannak. Hogyha 2-3 vagy 4 évente sikerül egy ilyen díjat elhoznunk, akkor azt mondjuk, hogy meg vagyunk elégedve. A mi iskolánk a Nyírbátori Bátori Anna, református általános iskola és óvoda nagyon nagy mértékben támogatja a tehetségfejlesztést, és ennek az eredményeképpen jutott oda el Szabi, ahova eljutott. Hány évig tanított a tanár úr? Mert most már ugye sajnos múlt időben beszélünk róla, mert sikeres felvételt nyert a debreceni középiskolába, úgyhogy ehhez is gratulálunk. Mikor kezdett el vele foglalkozni? 4. osztályos kortól kezdve vették észre, vagy meg még korábban is a tehetségét. Én 5-től kezdve foglalkozok vele, heti 1 órában csak vele, mert a lehetőség adott számunkra az iskolában, megvannak a tárgyi és az anyagi feltételek, és ennek az eredményeképpen jutottunk el ide. Szabi, itt a beszélgetés előtt tanár úr elárulta, ugye, hogy a debreceni Fazekas gimnáziumba folytatod, és 50 pontos matematika felvételit írtál. Hát ez valami szédületes. Amúgy te nehéznek ítélted meg magát a felvételi feladatsort? Igen, azért nehéz volt, meg abban a stressz helyzetben nagyon nehéz a legjobbat kihozni magunkból. Nyilván mindenki megpróbálta, ez nekem most legjobban sikerült, ennek nagyon örülök. Nem is tudom, előtte nagyon izgultam, de így már visszatekintve örülök, hogy ilyen eredményt sikerült elérnem. És hát ugye ebben Laci bácsinak is nagy érdeme van. Mikor vették észre mondjuk a szüleid, hogy azért az átlagtól tehetségesebb vagy? Nekem már alsó tagozatban is remek tanáraim voltak tényleg, és már ott is elkezdtük ezeket a felkészítőket, előkészítőket. És már ott is mindig egy kicsit többet mutattak meg a matematikából is, főleg a matematikából. És hát ugye, hogy édesanyám matematika tanár, otthon folyamatosan tanított, és mindenben segített, és így sikerült most ezt elérni. Hát akkor köszönet édesanyádnak is. Mondhatjuk azt, hogy te az anyatejjel szívtad magadba a matematika szeretetét. Tudod, azok, akik nem olyan jók matekból, és szerintem az emberek nagy részének azért a matematika nem megy olyan egyszerűen, és szeretné, hogyha mondjuk egy-egy vizsgán legalább egy 3-ast összehozna, annak nehéz elképzelni, hogy ez egyáltalán örömet okoz, illetve hogy jó érzés matekozni. Ez kicsit olyan ez, mintha egy színvaknak próbálnád elmagyarázni, hogy milyenek a színek. Neked mi a kihívás, vagy milyen mélységű matematika feladat, amikor leülsz mondjuk matekozni? Hát először is nagyon nagy kitartás kell ehhez, az biztos, mert vannak azért már ilyen szinten, főleg egy nemzetközi versenyen azért olyan feladatok, például a versenyre felkészülve az előző évek feladatait gyakorolva, olyanokkal is találkoztam, amiket akár fél órába, órába telt megoldani. Itt mennyi időd volt egyébként a versenyen a feladatokra? Itt a versenyen 2 órát kaptunk 5 feladat megoldására. És hogyha esetleg egy feladathoz több úton is megtaláltuk a megoldást, több megoldást is találtunk rá, akkor azért plusz pontot kaptunk. Egyébként hogy zajlott, tanár úr, ez online volt maga a verseny, vagy pedig már
rendesen megtartották. A döntőt ezt most online formában kellett, hogy megvalósítsuk, de nagyon ilyen szigorú feltételek mellett, és így sikerült elhozni ezt az eredményt, és még visszatérve a felkészülésnek a mikéntjére, meg hogy egy feladatnak több megoldása is van, Szabival néha a gondolkodásunk eltért egymástól, amikor felkészülés során ő mondta az egyik megoldást, én megmondtam a másik megoldást. És ennek eredményeképpen kaphatott ő pluszpontokat, ami oda segítette, hogy az első helyet megnyerte. Tulajdonképpen lehet azt mondani, hogy kölcsönösen tanultak egymástól ebben a szituációban? Nagyon jól megfogalmazta. Volt, amikor én tanultam tőlemet, és nem tudtam, hogy hogyan csodába tudta ezt összeszedni. És ezért én is újat tanultam. Hát jó tanára volt valószínűleg. Szabi, ha ilyen sikeresen veszed majd a következő 4 esztendőt, akkor nyilván tárt karokkal fogad bármely magyar egyetem. Milyen irányban szeretnél tovább tanulni majd? Mindenféleképpen. Még most az első elképzelésem, hogy nyilván a gimnáziumot befejezni, és majd utána valamilyen mérnöki irányultságú egyetemre majd menni tovább tanulni. Tehát ez még a jövőtől is függ majd. És hogy mit hoznak a gimnáziumi évek? Hát valószínűleg sok szép eredményt, egyébként nem ez az első eredményed, valószínűleg a középiskolában is lesz lehetőséged versenyezni, és hát mondhatjuk azt, hogy most már rutinos versenyző leszel, úgyhogy szerintem kevesebb lesz az izgalom, és több lesz a igazándiból az a fajta izgatottság, ami magát a tudásnak a megszerzését jelenti, vagy legalábbis azt a vágyat. Úgyhogy ehhez kívánunk neked nagyon-nagyon sok sikert. Tanár úr elmondta, hogy gyakorlatilag a pályája elején is volt egy ilyen sikeres tanítványa, és most így a pályája vége felé is. Be lehet ezt fejezni, a tanítást, hogyha valaki ezt ennyire szívből és szenvedélyesen csinálja, mint ön? Nem igazán lehet befejezni, mert kérdezik a kollégák, hogy meg a gyerekek, Laci bácsi fog még bennünket tanítani, egy tessék még bennünket tanítani. Én megszoktam ezt 40-valahány évig, ezt a munkát végeztem, és lassan-lassan kicsit csökkentve mindig a feladatokat úgy szeretnék kilőtni majd a tanításból, de akkor is maradott, mert unokámat is segítem. Ötös tanuló, de még jobban ötös szeretnék belőle. Hát sok sikert kívánok, és köszönjük szépen, hogy itt voltak. Köszönjük szépen. Kedves nézők, 36 helyszínen 57 szereplővel forgatták a Lubi család szatmári örökségéről szóló ismeretterjesztő filmet, amelynek rendezője és egyben operatőre kollégánk Kéri Péter. A film hősbemutatóján járt stábunk. Én imádom a történelmet, és minden olyan dolgot, ami helyi megyénkkel kapcsolatos. És Kiskálmán jött ezzel a kéréssel, hogy mi lenne, hogyha egy ilyen filmbe belefognánk és megcsinálnánk. Hát ők elég hosszú időn keresztül gyűjtögették a család történetével kapcsolatos dolgokat, és ebből összeállt tulajdonképpen egy forgatókönyv, amit átnéztünk, megbeszéltük és elkezdtük a forgatásokat. Hát ha statisztikát kellene mondanom, akkor a következők. 36 helyszínen forgattuk a filmet. Ebben budapesti helyszínek is vannak, és a megye különböző területein készült felvételek, illetve hát a lovas jeleneteket, ami a kuruckort idézné fel. Azt például Sárospatak és környékén forgattuk. Ott volt olyan lelkes csoport, akik beöltözve korabeli ruhákban, lovakat használva és mindenféle kelléket hajlandóak voltak nekünk egy-két olyan jeletet eljátszani, ami a filmbe aztán bekerült. De több olyan hely van itt a megyében, ahol forgattuk. Hát természetesen itt Nagyarban.
legalábbis a jó részét. De rengeteg olyan anyag van benne, ami otthoni munkát igényelt, és Photoshoppal kellett megcsinálni, a korabeli dokumentumok feldolgozására gondolok most itt. Ezek levéltári anyagok voltak, korabeli képek, fényképek, újságcikkek és sok minden, amit hát a filmben megpróbáltunk betenni, alátámogatva mindazt, ami a történésekkel kapcsolatos. És ezen kívül el kell mondani még azt, hogy a szereplőgárda 57 fő a filmben, akiknek nagy részét a lovas jelenetek és a kuruckort idéző jelenetek foglalnak magukba, de nagyon sok olyan amatőr, jószándékú ember segített nekünk, akik vállalták azt, hogy egy-egy jelenetben szerepelnek, megkapták a felszereléseket, a ruhákat, a jelmezeket, kiválasztottuk a helyszíneket, hogy ezeket hol fogjuk leforgatni, és hát nagy örömömre el kell mondanom, hogy nagyon profi megcsinálták azt, amit egyébként a hivatásos színészek, az igazi szakemberek ugye csipőből tudnak produkálni, de hát ugye ezek az amatőr emberek, akik tulajdonképpen színészi munkával soha nem foglalkoztak, és nem is nagyon értenek ennek a részéhez, rögtön csipőből csinálták azt, amit mi kértünk, amit megbeszéltünk, hogy mit, hogyan kellene megoldanunk. Tehát ilyenek voltak. A ruhákat, a kellékeknek egy részét a Móricz Zsigmond Színháztól kaptuk kölcsön, illetve a Mandala Dal Színház adta rendelkezésünkre. Hát ugye itt problémák voltak, mert abból a szempontból, hogy testre szabottan kellett volna ruhákat kölcsönözni, ez nem mindig sikerült úgy, ahogy szerettük volna, mert tetszett az illető ruha, de mondjuk nem volt jó az illetőre, mert egy magasabb személyre készítették annak idején, és nem igazán tudtuk használni. Végül is így összeállt a film, én úgy gondolom, hogy ez egy olyan dokumentum jellegű anyag, amit az itt élő embereknek, ennek a közösségnek feltétlenül meg kell ismerni, és tudni kell azt, hogy ez a család, aki több száz éven keresztül tevékenykedett ezen a területen, Szatmárban, milyen volt a munkássága, mit tettek le az asztalról, hogy ezt szokták fogalmazni, milyen értékek maradtak meg, és mit kell nekünk továbbra is ápolni. Lubi Zsigmond nevét Petőfi kapcsán az irodalomtörténet is megörökítette. 1846. augusztusának végén Obernyik Károly, az akkor már Pesten élő Kölcsey Ádámné ügyeinek intézésére Szatmár megyébe indult. Természetesen a középpontban számunkra a Lubi család áll, amely 700 éves múltra tekint vissza, de itt nálunk a szatmári részben 1772-ben kezdte a legelső Lubi sarj a pályafutását, tevékenységét, hogy aztán nagyon áldásos tevékenységet maga mögött tudható 5 generáció bontakozhasson ki. A közélet, a köztisztviselés, a művelődés történet, természet, a gazdálkodás, és sokféle vonatkozásban jelentős képviselői születtek itt ennek a dinasztiának, és hát mi örülünk, hogy sikerül egy film keretében, illetve egy műveltségi társasjáték keretében ezeket az információkat szélesebb körben bemutatni. A film egy csaknem 30 perces film, amelyet nagy szeretettel készítettünk el, Kéri Péter operatőr rendezőnek a kezemunkáját dicséri. A történet pedig, amelyet elmesélünk ebben a filmben, gyakorlatilag 7 évszázad, de kiemelten az utolsó 2 évszázadnak, a szatmári ágnak a története bemutatása. Ennek a forgatókönyvét korábbi kutatási eredményeim alapján én magam állítottam össze, és hogy az egésznek egy keretet adjunk, azt gondolom Lubi Margit nevét már igen sokszor be tudtuk mutatni, és a tevékenységét itt a környékünkön, és sokan ismerik országos viszonylatban is, hiszen kitűnő néprajzosa volt a 20. század első felének. Tehát Lubi Margit lesz az, aki narrátorként elmeséli és bemutatja a család történetét, kiemelve a legfontosabb mozzanatokat. Nagyon sok településen jártunk, amik a film elkészült. Természetesen nem csak illusztrációk vannak benne, amelyeket országos vagy megyei
gyűjteményekből, kézirattárakból, levéltárakból, könyvtárakból szedtünk össze, hanem megelevenítjük ezeket a történeteket. A Lubi Társaságnak a tagjai, vagy a társasághoz kapcsolódó emberek fölvették azokat a természetesen jelmeznek tekinthető ruhákat, amelyekben a 17., 18., 19., 20. századi történések kapcsán néhány jelentet el tudtunk játszani. Azért, hogy még plasztikusabban tudjuk bemutatni mindazt, ami a múlt volt, és elsősorban annak a korosztálynak szeretnénk, amelynek már igazán nincsenek információ erről, hiszen a mai fiatalság egy teljesen más képi kultúrát ismer meg az internet által, és valóban úgy gondoljuk, hogy nem olyan sok lehetősége van, hogy láthasson a 19. 20. századi szobabelsőket, vagy kastélyokat eredeti állapotukban. Mi megkerestük ezeket. Néha nem Szatmárban találtuk meg, hanem Szabolcsban, más településeken, de természetesen a hangulat és a korfestés érdekében ott játszhatjuk ezeket el. Hosszú a stáblista, és hosszú a köszönetnyilvánítás listája is a film végén, aki megnézi, érdemes elolvasni, hogy mennyi ember segített önzetlenül számunkra. Önkormányzatok, szervezetek, civil szervezetek, egyes személyek, egyházak, egyházközségek ajánlották föl önzetlenül a lehetőséget a filmforgatásra. És hasonlóképpen azok, akik a régi korabeli díszletek között korabeli jelmezeket magukra öltve eljátszották, néhány másodperc alatt bemutatták azt a milliót, amelyeket szerettünk volna megelmeníteni, szintén ugyanilyen önzetlenül a saját jókedvükből, és hát természetesen a jó szándékukból tették ezt, mert mindenki azt gondolja, hogy egy ügyet szolgálunk, mint ahogy a Lubi Társaság mottója is ezt mutatja. Szatmáriak vagyunk természetesen. Szatmárban, Szatmáról és Szatmárért szeretnénk tevékenykedni. Mi most a film képes megvalósításnak a lehetőségét választottuk, illetve azt a műveltségi társasjátékot, amelyet iskolásoknak és nagyoknak is ajánlunk. Magának a társasjátéknak a bemutatása, gondoljuk, hogy szervezett keretek között, amikor az iskolai időszak beindul, majd az iskolákat felkeresve, megkeresve szeretnénk megvalósítani, azért, hogy a gyerekek egy kis előismeretet is már magukénak tudva örömmel játszanak, örömmel legyenek nyitottak újabb Szatmár múltjával, történelmével, természetével, kultúrájával, jelenlegi településeivel, közlekedései lehetőségeivel, útjaival, stb. Kapcsolatos információknak a befogadásában. A mi gyönyörű felső-tisza vidéki nyelvünkön, amelynek ízes hangjai, jellegzetes szavai és szófordulatai a Budapesten töltött évtizedek alatt oly sokszor otthonomba varázsolták szülőföldem gyönyörű képeit és páratlan hangulatát. Szatmárét, ahol jó volt megszületni, és ahol jó lesz megpihenni. Elindult a fesztivál szezon, idén Nagyecseden is várják az érdeklődőket. Vendégeim a stúdióban Zoltán Borzován Eszter és Murgulj László Csabáni Krisztina, ennek az eseménynek a szervezői. Sziasztok, jó estét! Szia! Egy kicsit arról meséljetek, hogy mi is hívta létre vagy életre ezt a bizonyos fesztivált, Ecsedi Láb Fesztivál, amelyet az idén július 9 és 11-e között rendeztek. Mi volt a miért éppen ezt a fesztivált rendeztétek, és miért ilyen jó hosszan, hiszen 3 napon át tart majd a dínom-dánom? Ugye az Ecsedi Láb Fesztivált azt minden évben megrendezik. Most annyiból különlegesebb ez az év, hogy idén ünnepeljük annak a 400 éves évfordulóját, hogy az Ecsedi Várban őrizték a Szent Koronát, és ezért az első nap ez erről fog szólni, ami most pénteken lesz. Egyébként hanyadik alkalommal kerül most megrendezésre ez a fesztivál? Hát ugye egy év kimaradt a tavalyi, így most ez a 13. alkalom, amely nekünk akkor egy ilyen hogy szerencsés lesz szép ez szám, a bizonyos 13-as szám. Múlt héten is beszélgettünk egy fesztiválról, és ott elmondták, hogy gyakorlatilag szinte már kész volt, és csak a tavalyit kellett átültetni, ugye, amikor nem lehetett megszervezni. Ez a ti esetetekben hogy működött? Készültetek már tavaly is, és sikerült néhány elemet erre az évre áthozni? Ugye a tavalyi évben volt annak az évfordulója, hogy 800 éve említették meg Ecsedet.
1220-ban, úgyhogy azt még meg tudtuk ünnepelni, mert egy konferenciával megemlékeztünk erről a jeles eseményről, és ennek a mintája alapján készültünk az idei rendezvényre, amikor is ugye most a 400 éves évfordulóját ünnepeljük ennek a, ugye, hogy a korona itt volt az Ecsedi várban. Úgyhogy ezt a konferenciás részt ezt átültettük az első napra, csak annyival bővült ki még, vagy annyiban volt nehezebb a szervezése, hogy bekerült egy teljesen új elem, mert abban a megtiszteltetésben lesz most részünk, hogy a Szent Koronának a másolatát elhozzák hozzánk a Magyar Királyi Koronaőrök Egyesülete, úgyhogy ők biztosítják a díszőrséget, és a református nagy templomban megtekinthető lesz ez a nemzeti erekénknek a másolata. Ezt hány órakor láthatja a nagy érdemű? Pénteken 9:30-tól várjuk a programra az érdeklődőket a református nagy templomba, és előadásokkal is készültünk, nagyon neves előadók jönnek hozzánk a Tudományos Akadémiáról, történészek, néprajzkutatók, akkor egészen Nagykanizsáról is jön hozzánk egy néprajzkutató hölgy, és ugye arról is fognak beszélni, hogy hogyan került az Ecsedi várba a Szent Korona, akkor lesz, aki Bethlen Gábornak a Magyar Királyságának a nemzetközi hátterét fogja bemutatni, Németh Péter neve szerintem sokaknak ismerős itt a megyében, és ő a címzetes múzeumigazgató, aki pedig konkrétan arról fog beszélni, hogy a Szent Koronának és Nagy Ecsednek milyen kapcsolata van. Megismerkedhetünk a nemzeti szimbólumokkal a népművészetben, akkor az egyik előadónk a Tudományos Akadémia Néprajz Tudományi Intézetéből pedig arról fog beszélni, hogy milyen párhuzamai lehetnek esetleg Búrját földön, ennek, vagy a sámánoknál a koronának, és utolsóként pedig én fogok arról beszélni, hogy egy ilyen nagy erősség, ami ilyen jelentős volt ebben az időszakban, hová tűnt, vagy hogy lehet az, hogy még kő sem, meg semmi nem maradt utána. Eszter, köszönjük szépen, hát ez egy különleges helytörténet és történelmi külön óra lesz tulajdonképpen azoknak, akik ellátogatnak a templomba. Szombaton, vasárnap pedig gondolom már inkább a gasztronómia, illetve a kultúrái lesz a főszerep. Krisztina, egy röviden ismertesd a programot. Már pénteken elkezdődik este a program, hiszen lesz egy beharangozó az Ecsedi Lápvidékért Egyesület szervezésében, amikor is táncosok megállnak néhány helyen Nagy Ecsed utcáin, és akkor hirdetik az Ecsedi Láp Fesztivált, illetve ezen a napon este még a lápi betyárok finom ételeket főznek, több néptánccsoport közös tánccal, közös tűzgyújtással készülünk a másnapi rendezvényre. A másnapi rendezvény egy horgászversennyel kezdődik, amely régi eleme a rendezvénynek, aztán későbbiekben felvonulás lesz mazsorettekkel, részfúvósokkal, és most nem lovasokkal, hanem motorosokkal. Meg lesz a megnyitója a szabadtéri színpadon magának az Ecsedi Láp Fesztiválnak, ahol szintén a hagyományőrző csoportok lépnek fel, és egy kicsit próbáltunk a hagyományőrzés jegyében készülni erre a napra. Ez egy új elem most a rendezvényen, hiszen Nagy Ecsed nagymúltú, néptáncos, hagyományőrző település. Nagy Ecsed 12 népművészet mesterét tudhat magáinak, úgyhogy ezt felkarolva próbáltunk egy ilyen hagyományőrző blokkot létrehozni, itt zenekarok fognak játszani, és különböző hagyományőrző csoportok fognak táncolni, táncházat fogunk tartani, és ezt követően a Magna Cum Laude élő koncert lesz és tűzijáték. Hát fergeteges lesz a hangulat, úgyhogy reméljük, hogy sokan ellátogatnak, és az időjárás is méltó körülményeket biztosít majd a fesztiválnak. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek, sok sikert a rendezvényhez. Kedves nézők, a Magyar Kultúra folyóirat indításáról, előkészítésének érdekességeiről szól a következő bejátszás. Dunamentin olyan leányi
útjára bocsátottunk egy gyereket, elindítottuk a Magyar Kultúra folyóiratot, amin elég sokat dolgoztunk, tehát a vajódás időszak az hosszúra tolódott. Hogy nézzen ki, milyen legyen a logója, tényleg ez legyen a neve, más legyen, mit mond nekünk ez a név? Tudunk egy jobb nevet találni? Milyen rovatok legyenek, milyen szerzők, hogy építsük fel? Ez egy kicsit egy olyan folyamat, amikor bármit csinálhatsz, mert ott van a szabadság. Túl nagy szabadság, túl sok lehetőséget is rejt magában. Ketten szerkesztjük, Döme Barbara a főszerkesztő helyettes és én, viszont egy óriási, nagy létszámú szakmai csapat segítségére számíthatunk. Nem egy párfős szerkesztőség találja ki, valósítja meg, kéri föl, és akkor legfeljebb egy anyagon belül indulhat el az anyag készítőjének, írójának, fotósának a fantáziája vagy határfeszegetése, hanem a műhelyek, ahol éppen ők tartanak gondolatban, ami éppen őket izgatja, az szabadabban be tud kerülni ebbe. Alszik a szökőkút néma kentaurja, és a szigeten hallgat a hattyú, hallgat hatalmasan, de hallhatod őt az operában, főként, ha szombat este van, s míg hallgatod őt, s azt a vörös és aranyszín zenét, egy színész szavát is hallod, de az is lehet, hogy ibzenét. Az elképzelésünk az volt, hogy egy ilyen szabadon szárnyaló, bevállalós, életörömteli olyan magazint rakjunk le havonta az olvasók asztalára, ami visszahúzza őket a saját kultúrájukra. Tételmondatunk az ennyi volt, hogy mi vagyunk saját kortársaink, tehát hogy így nézzünk, friss szemmel nézzünk a világra. Nagyon fontosnak tartom megnézni, hogy a mai alkotók miken gondolkodnak. Nagyon érdekelt az, hogy egy kortárs költőt mi foglalkoztat, és ugyanebben a 2021-es esztendőben mi foglalkoztat egy festőművész akár. Nagyon érdekes találkozási pontok vannak, nagyon izgalmas irányok vannak. Végidőkig tűrhetetlen, amíg tűrve ülhetek. Csükk ő rajtam csüggedetlen, csüggök rajtad csüggedetlen. A struktúráját tekintve nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy legyen egy nagyon hangsúlyos ismeretterjesztő vonulat ebben, ugyanakkor legyenek benne igényes műalkotások. Közel megyünk a kortárs művészekhez, tehát érdekel minket, hogy ő kicsoda, nem csak a művészete. Szeretnénk egy picit emberibbé tenni, picit megfoghatóbbá tenni, picit élményszerűbbé tenni a kultúra közvetítést. Kedves nézőink, a következő vendégeink biztosan nem tekintenek hősként magukra, de mégis azok. Ők ugyanis az év minden napján 24 óránban önkéntesként állnak az Országos Vérellátó Szolgálat rendelkezésére. A stúdióban dr. Steli Tamás és Molnár Imre vérlovagok. Sziasztok! Szia! Hát véresen komoly ez a téma, amiről beszélni fogunk, hiszen úgy gondolom, hogy egy olyan hiány terület, amit nagyon ügyesen kitaláltak ugye Budapesten, amit itt talán a keleti régióban most már egyre többen ismerünk, hiszen ti motorra pattantok, és viszitek a vért oda, ahol szükség van rá. Láttam felvételeket, és a nézőknek is mutatunk egy párat. Hát aki nem ült még motoron, annak azt gondolom, hogy ez borzasztóan félelmetes érzés. Mi volt az, ami titeket végül is ebbe a lovagi pozícióba hajtott, vagy űzött? Hát egy picit távolabbról indulnék, ha lehet. Ugye akik ezzel foglalkozunk, gyakorlatilag a második házasságunk a motorozás, mondhatom így, és Pribén Sándor barátunk, aki a Magyar Mentőszolgálat Alapítvány kuratóriumi elnöke, ő egy baráti beszélgetés alatt gondolkoztak azon, hogy lehetne ezt a hobbit egy picit a
társadalomra is kiterjeszteni és a társadalmi felelősségvállalással kapcsolatba hozni. Úgyhogy így alakult ez a csapat. És talán mondhatom azt, hogy jó érzékkel megtalálták azt a pici részt, ahol segítséget tudunk nyújtani az Országos Vérellátószolgálatnál. Úgyhogy talán azt mondom, hogy a hobbi és az önkénteskedés, a jótékonykodás egy picit úgy összeverbuválódott, hiszen minden kollégámnak valamilyen formában volt már köze a jótékonysági munkához, illetve jótékonykodott, és ezzel végül is létrejött Budapesten először, aztán Keleten ez a csapat. Ugye gyakorlatilag, hogy a nézők is értsék, ti a szabadidőtöket áldozzátok egy nagyon jó ügyért, és tulajdonképpen elnézve a magyar közlekedési morált, még az egészségeteket is, mondhatjuk azt, hogy kockára teszitek, vagy legalábbis azért nagyon veszélyes dolog ilyen tempóban motoron ülve száguldani A-ból B-be. Hogy látjátok, mennyire fogadták el mondjuk az autósok, vagy akár a motoros társak, hogy itt valami rendkívüli dolog történik? Hát hál' Istennek partnerek az úton lévő közlekedők. Ez megnyugtatású, mondom mindenkinek, és köszönjük szépen a közreműködésüket. Való igaz, hogy néha gyorsan megyünk, mert annyira élünk a helyzetet a lehetőséggel, amennyire lehet, mert hiszen ha megyünk, akkor nekünk nagyon menni kell, mert nagyon várnak bennünket. De hát ezért van segítségül a megkülönböztető jelzés, hogy tájékoztassuk az úton lévőket, hogy jövünk, és hogy ha lehet segítsék a munkánkat. Az, aki mondjuk hasonló adottságokkal rendelkezik, mint ti, mert mondjuk imád motorozni, tényleg profi is, profi motorozó, és van szabad ideje, lehet még csatlakozni mondjuk itt hozzátok, itt a keleti régióban? Van erre esély? Van egy e-mail címünk, az info@vérlovagok.hu. Ide tulajdonképpen bárki elküldheti a jelentkezését, egyelőre talán mondhatom, hogy nem tervezzük a bővítést, mert mindkét csapat megtalálta a tagjait. Visszatérve egy másodpercre egyébként, amit az előbb kérdeztél, hogy kik jelentkezhetnek, vagy egyáltalán kinek érdemesebben gondolkoznia, azt mindenképpen szeretném elmondani, hogy ez amellett, hogy valaki szeret motorozni, azért nagyon sok mindent igényel, még elsősorban egy PÁV 1 vizsgát, ami a megkülönböztetett jelzéshez elengedhet, használatához elengedhetetlen, és ott azért terhelhetőséget, koncentráló képességet, nagyon sok mindent vizsgálnak. Tehát az, hogy az ember jól motorozik adott esetben, az, én ezt nagyon szoktam hangoztatni, én úgy érzem, hogy az kevés. Tehát elég nagy teher alatt vagyunk vonulás alatt is, tehát mikor vérkészítményt szállítunk bárhova. Illetve azt mindenképpen hozzáteszem, hogy a vezetéstechnikai képzések mennyire fontosak ilyen esetben. Nekünk van egy kollégánk, akit Sárvári Zsoltnak hívnak. Ő magánemberként, ha lehet így fogalmazni, vezetéstechnikai instruktor, mint motoros, mint autós területen, és őt tőle például nagyon sok segítséget kaptunk, nagyon sokat foglalkozott velünk ilyen tekintetben. És mondjuk lelkileg vagy mentálisan kell valamilyen folyamatos segítség? Van olyan helyzet, amikor esetleg egy picit lelkileg titeket is megterhel, mondjuk ez a munka? Hát erről még korai lenne nyilatkozni, mert még olyan nagy múltunk nincsen. De úgy gondolom, hogy vagyunk annyira érettek már ehhez a feladathoz, hogy hát ha erre nem fog sor kerülni. Meg úgy gondolom, hogy van egy olyan adrenalin plusz ebben az egész tevékenységben, és a csapat egymást is erősíti, hiszen tényleg egy remek ügyért tesztek. A nézőknek itt meg is mutatjuk a Magyar Mentőszolgálat Alapítvány bankszámla számát, amivel tudnak segíteni gyakorlatilag nem csak pénzzel, anyagiakkal, de akármi mással is. Milyen ötleteitek vannak, hogyan tudnak a nézők segíteni? Bármilyen felajánlást nagyon szívesen veszünk, ami hozzájárul egy picit ennek a kezdeményezésnek a sikeréhez. Legyen itt akár egy, akár pénzbeli, akár bármilyen olyan tárgyi vagy eszközbeli juttatás, azt tényleg nagyon örömmel fogadjuk. És mindenek előtt, mielőtt tovább lépünk, én mindenképpen szeretném elmondani, hogy ugye nagyon sok helyen megfordultunk már, és nagyon sok
megkeresést kaptunk média oldalról, és nagyon, nagyon elvisszük a sót a látvánnyal, azzal, hogy elvisszük a vért A-ból B-be, de ez nem itt kezdődik. Szeretném, hogy ezt mindenkibe tudatosulna, hogy ez az egész ott kezdődik, hogy elmegyünk vért adni. Én úgy gondolom, ez a társadalmi felelősségvállalásnak az első lépése. Aztán a vérellátó szolgálatnak az odaadó és lelkes dolgozói is kellenek hozzá, akik egy kicsit szürke eminenciásak, tehát úgy nincsenek benne a köztudatban, de anélkül nekünk nem lenne munkánk, és nem tudnánk önkénteskedni, hogyha ez nem történne meg. Akkor ez most egy jó csapat, én is véradó vagyok, és nagyon sokszor elmondtam, hogy annál felemelőbb érzés, amikor jön a pittyegés a telefonomra, és megkapom az üzenetet, hogy ma kiszállították az általam felajánlott vért egy olyan ember számára, akinek lehet, hogy akár az életét is megmenthetem, szóval ilyen dolgokért érdemes élni, úgyhogy, és ti ennek a láncolatnak vagytok nagyon-nagyon fontos láncszemei, úgyhogy balesetmentes vezetést, és nagyon sok szép élményt kívánok, és jó egészséget nektek. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük. Kedves nézők, Selfie Múzeum nyílt Nyíregyháza belvárosában, a Pop Art jegyében közel 30 izgalmas installációt rendeztek be a kreatív szakemberek. Ezekben a díszletekben vérpesdítő képeket készíthetnek magukról a szórakozni vágyók. A Selfie Múzeum csütörtöktől, azaz tegnaptól látogatható. Selfie Múzeum nyílt Nyíregyházán. A helyi védettséget élvező épületet a felújítás után olyan tartalommal töltötték meg, amely nem csak a turisták, hanem a helyi fiatalok számára is vonzó program lehetőséget kínál a város szívében. Itt egy nagyon rossz évtizedekig leromlott és rossz állapotban lévő épület volt, és a régi törekvésünk, hogy a városképet meghatározó, különösen belvárosi, régi ikonikus hangulatú épületeket megmentsük, ez sikerült, ráadásul 100%-os pályázati forrásból, és egy ilyen modern belső tartalommal, ami funkcionalitást is ad, most jelenleg a Selfie Múzeumnak, ami azért fontos, mert törekszünk arra, hogy ne csak Sóstóra jöjjenek a turisták, és a nyíregyházak is csak oda menjenek, hanem a belvárosban is legyenek attrakcióink. A Pop Art vibráló, izgalmas világában barangolhatnak az ideérkezők. A kreatív szakemberek két emeleten közel 30 installációt rendeztek be. Hozzávetőlegesen 300 négyzetméter az alapterülete, a használható alapterülete az épületnek. Próbáltuk úgy kialakítani a tereket, hogy minél több installáció férjen be. 26 darab installáció van jelen pillanatban az épületben, ami amúgy fontos megjegyezni, hogy folyamatosan cserélhető lesz, tehát hogy hosszú távon az elképzelésünk, hogy éves szinten teljesen kicseréljük a belső installációkat, és úgy próbáltuk kihasználni a belső tereket, hogy minél több és érdekesebb szögből fotózható hátteret tudjunk biztosítani a selfik számára. Világszinten elmondható, hogy globálisan most egy nagyon menő trend, igaz, hogy mindenki a social médiában éli az életének egy jelentős részét, és ehhez szerettünk volna mi igazából egy kis kreativitással hozzájárulni ahhoz, hogy a fiatalok, akik ellátogatnak hozzánk, tudjanak olyan jellegű fotókat készíteni, amit szívesen kiraknak mondjuk social médiában. A láthatóan gyakorlottan szelfiző fiatalok rögtön birtokba vették a helyet. Több társaság is el tud úgy bár ide jönni, és itt jól el tud tölteni egy kis időt, vagy több időt is. És ugyebár még lent van a kávézó, és hogyha így befejeztek így a fotózás, stb., akkor nyugodtan le tudnak jönni például egy kávéra, vagy egy kólára. Úgy tök jó hely amúgy nagyon. Ezen kívül meg rengeteg tartalmat tudnak készíteni az Instagramra, TikTokra. Nagyon jó TikTok táncokat lehet itt csinálni. Amikor szelfizünk, akkor mindig a jó arcunkat szeretnénk mutatni, illetve szerintem mindenki egy fényképen a legszebb arcát szeretné mutatni, és itt meg olyan környezetben tudják ezt megtenni, hogy nagyon különleges lesz az egész tőle, és maradandó, és ugye mivel nagyon sok fotó készül már a mai világban, és felkerül mindenhova Facebook, Instagram, esetleg videó, ugye a TikTokra, ezért szerintem jó, hogyha egy picit kitűnnek, extrémebb, úgyhogy szerintem ezért nagyon jó, és fogják is szeretni az itteni fiatalok. A Selfie Múzeum és kávézó csütörtöktől látogatható.
Kulturális programajánló következik stúdiónkban Lázár István, közművelődési szakember, akivel többek között egy izgalmas tárlatról is beszélgetünk. Szia István, jó estét! Szia! Hát nagyon színes kínálattal érkeztél, sok-sok szórólappal, úgyhogy úgy gondolom, hogy színes lesz a nyár, és színes az a tárlat is, amit ugye tegnap nyitottatok, mesélj róla egy kicsit. Így van, valóban sokféle programmal készültünk a pandémia elmúltával, hogy visszacsábítsuk a közönséget, és itt az elején már is leszögezném azt, hogy a Váci Mihály Kulturális Központ rendezvényei és tagintézménye rendezvényei védettségi kártya nélkül is most már látogathatók. Hát a kiállítás megnyitó, ami a Városi Galéria emeleti szintjén került megnyitásra, ez tulajdonképpen a tavaszi tárlatnak a pótlása, és nyári tárlatra kereszteltük el, ami azt jelentette, hogy 19 nyíregyházi és megyebeli képzőművész állított ki, 46 alkotást láthatnak, akik eljönnek a kiállításra, egészen augusztus 7-ig lesz látható, és hát nagyon színes a kínálat, hiszen a festőművésztől, a szobrászművészig, a zománc munkától, a fotókig tényleg nagyon bőséges az anyag, hogy várunk mindenkit nagy szeretettel. Ha már így említetted a védettségi kártya, ugye már nem szükséges. Érződik az, hogy ennek a nyitásnak a hatására még többen látogatnak el a különböző rendezvényekre? Hogy látod szakemberként? Én már korábban is azt jósoltam, hogy ennek nagy hatása lesz a rendezvényekre, és ezt egy gyakorlati példával is illusztrálnám, hiszen a jövő héten csütörtökön a Bála Savoyban című revű operett előadásunk lesz, és ennek a jegyeladása már is nagy lendületet vett. Még vannak szabad helyek természetesen, úgyhogy a válasz az, hogy egyértelműen ez pozitív hatással van a rendezvényekre, de én azt gondolom nem csak nálunk, hanem ez majd országosan is tapasztalható lesz. Meg talán az is lehet, hogy most már az emberek megszokták, hogy végre lehet menni, mint ahogy sajnos megszokták azt, hogy nem, és sokan egy kicsit úgy bekuckósodtak, tehát amikor már lehetőségük volt arra, hogy esetleg kilépjenek az otthonukból, akkor is egy kicsit, hogy is mondjam, a komfortzóna volt a lakás négy fala, de hát a nyár azért mindenkiben megpesdíti szerintem egy kicsit a mocorgási kedvet, úgyhogy reméljük, hogy sokan lesznek ezeken a rendezvényeken. Egy kézműves tábort is szerveztek, ha jól tudom, Borbányán. Igen, mondhatjuk azt, hogy ez egy hagyományos tábor a Borbányai Művelési Háznak. Augusztus 2-től 6-ig egy héten keresztül tart majd a tábor, és a kicsiket célozza, tehát az alsó tagozatos korosztályt. Még vannak a táborra is helyek, amelyre gyakorlatilag július végéig lehet jelentkezni. És hát akik részt vesznek, azok ez alatt az egy hét alatt nagyon sokféle tevékenységgel fognak találkozni, a kézművességen keresztül a hangszer bemutatóig, de lesz egy rögtönzött ki mit tud vetélkedő majd a program során. Úgyhogy mindenképpen biztatom a szülőket és természetesen a gyerekeket is, hogy a táborba vegyenek részt. Ugye itt azért félreértés ne esik, nem csak azok jelentkezhetnek, akik mondjuk kimagasló eredményt értek el rajzból, vagy nagyon ügyesek, hanem esetleg pont az, akinek vannak nehézségei, mert elképzelhető, hogy ezáltal megkedveli majd akár a technika órát, akár a rajzórát, és sikeresebb lesz jövőre. Nos, István, azért van még itt a Tarsolyodban szerintem egy pár program, ahogy nézegetem itt a szórólapokat. Mit ajánlunk még a nézők figyelmébe? Köszönjük nagyon a lehetőséget, és akkor kiállítással folytatnám. A Pál Gyula teremben nyílt nemrégiben egy, mondhatom azt, hogy exkluzív kiállítás, ami magángyűjteményekből állt össze, úgyhogy ezt a kollekciót tulajdonképpen még nem láthatták így a nyíregyháziak, hogy Pál Gyula munkáiból egy nagyon terjedelmes anyag az, amit augusztus 7-ig meg lehet tekinteni. Az operett előadásról beszéltem, és augusztusban egy másik nagyszabású programra készülünk a Kulturális Központban, mégpedig a Four for Dance-el és Szabó Ádámmal, valamint a nyíregyházi táncos csapatokkal kiegészülve egy szerintem nagyon tartalmas este előtt. Tehát ez majd augusztus 6-án este várható,
és augusztus 16-ára pedig mindenkinek ajánlom figyelmébe a Black Comedy örök klasszikust a Veresegy Színház előadásában. Úgyhogy ezek azok a programok, amelyek a legfontosabbak, és még egy kiállítást mindenképpen érdemes megemlíteni. Ennek az előkészítése, tervezése már folyamatban van, ez július 19-én Normantas Paulius emlékkiállítása fog nyílni a Városi Galéria földszinti szintjén. Úgyhogy aki most kiállításokat akar nézni, legalábbis a mi intézményünk körünkön belül, az tényleg nagyon színvonalas és nagyon tartalmas anyagokat fog találni a galériában és a Págy Ura teremben is. És talán köszönjük szépen, hogy ezeket a kulturális kis gyöngyszemeket elhoztad és megcsillantottad itt a weekendben is. Köszönjük. És köszönöm. Programajánlóval megyünk tovább. Hétvégén Tiszaeszlár községbe is várják az érdeklődőket. Szombaton ugyanis 20. alkalommal rendezik meg a településen a hagyományőrző aratónapot. Ezzel nyitja a fesztivál szezont a Radar zenekar. Vendégeink Mák István énekes és a lemezbemutató koncert szervezője Balog Attila. Sziasztok, fiúk! Sziasztok. Hello, sziasztok! Van már izgalom? Hát a megfelelő mértékben persze. Nos, akkor egy kicsit mutasd be ezt az új lemezt, mi minden lesz rajta, mire készüljenek a rajongók, és milyen lesz maga a fesztivál, hát tulajdonképpen a fesztivál szezonnyitó bulija. Így van. Amit itt a Attila barátunkkal a Mustárházban fogunk csinálni majd 23-án, július 23-án. Hát ami a legfontosabb, hogy amióta nem jártunk itt nálatok, hogy ez az 5. lemez. Azt gondoljuk, hogy Torony magasan a legjobban sikerült lemez. Egy csomó minden történt velünk, kiadóváltás volt, stúdióváltás volt. Biztos, hogy ez is közrejátszik abban, hogy nagyon jó sikerült az anyag. És hát egy országos menetre indulunk december 30-ig, ettől a hétvégétől, hát reméljük, hogy minden engedni fogja. Pont azt hiszem, hogy tegnap hallgattam a rádióban, hogy tényleg nagy zenekarok is 260-valahány napot hagytak ki, és hát alig várják, hogy végre közönség előtt álljatok. A ti esetetekben ez mennyi idő volt? Hány nap? Beletrafált. Komolyan? Hihetetlen. Múlt héten tettük a Facebook oldalunkra, hogy 259 nap tényleg? Után játszottunk. Eltaláltad. Na. Hát, az is benne lehet abban, hogy Torony magasan a legjobb lemez, hogy valószínűleg az a vákum, ami ott volt, hogy nem lehetett, lehet persze zenélni, nyilván lehetett otthon, de hát azért valahogy egy zenekar számára nagyon kell a feedback, hogy a közönség ott legyen és visszajelzéseket adjon, és azért az online tér azért mégsem ugyanaz, mint a valóság, hogy most tényleg beleadtatok apait, anyait. Kint beszélgettük pont az Attilával, nagyon jó fogalmazta meg, hogy vannak dolgok, amiben tényleg helyén való az a kijelentés, hogy minden rosszban van valami jó. Hát ebbe a vírusra talán ezt mondhatjuk, hogy nem volt versenyfutás az idővel, nem kellett kapkodni, kényelmesen, nyugodtan megcsináltuk a lemezt. Valószínűleg ez is közrejátszik abban, hogy ez ennyire jó sikerült. Ati, mesélj arról, hogy még ezután milyen tervek lesznek, illetve hát egyáltalán, hogy tud most a közönséget itt csatlakozni majd erre a koncertre? Folyamatosan helyszínkeresésbe is, és mindig egy megújulásba gondolkoztunk, és ezért is találtuk ki, hogy ezt rendhagyó módon, tehát ebben is egy újdonságszerűen, hogy a Mustárházban tartsunk koncerteket. Hát ugye ott el is indítottuk a Mustárházi minden csütörtökön a zenés eseményeket. Lekopogom, érdekli az embereket, ugye ezek ingyenes események, na most a Radar esetében ez nem lesz ingyenes. A koncertek mellett elindítjuk a stand-up comedy-ket is.
a televízióban jól ismert előadó művészek jelenlétével egy szerintem egy nagyon hangulatos kis nyári események, délutánok, esték kerekedhetnek ki ebből. Ez is ott lesz a Mustárházban? A Mustárházban, szintén a Mustárházban próbáljuk. Hát a nyarat próbáltuk megcélozni ezzel, hogy az emberek ebben a vírusos helyzetben lehet, hogy még félnek, lehet, hogy tartanak még a zárt helyektől, és ezért a kinti dolgokat próbálnánk erősíteni. Hányan férnek el ott a Mustárház udvarán? Hát amit le tudunk ültetni, és itt a stand-up estékről, akiket le tudunk ültetni, az 250 fő. Viszont egy koncert esetén az udvaron 400-500 ember is elfér. Ide most kell védettségi igazolvány? Minden zenés eseményhez védettségi igazolvány szükséges, igen. Hát ennek gondolom, hogy annyira nem örülnek a zenészek, igen. De hát reméljük, hogy ebben is lesz majd valamiféle változás, vagyis hát jó lenne. Akkor a ti esetetekben ugye indul a radar hamarosan, és akkor decemberig meg sem álltok. Hány helyszínen mutatkozik be az új lemez? Hát eddig 33. helyszín van. Azért ez nagy menet lesz. Hát volt már ennél nagyobb is. Fél év tekintetében, mert ugye júliustól számoljuk, ez pont a második fél év, hát úgy mondhatjuk, hogy egy erős menet lesz. Hát igyekszünk az ország minden részére eljutni vele, bár még van egy-két szabad hétvége, de meglátjuk majd, hogy... Lehet követni az oldalatokon, hogy hol, merre jártok? Természetesen. A zenekar Facebook oldala meg a honlapja az mindig frissítve van, és lehet követni, hogy mikor, merre portyázunk. Hány perces lesz ez a koncert? Tehát nyilván a lemezbemutató koncert azt jelenti, hogy a lemez teljes anyagát lejátszátok, vagy hogyha a közönség kívánja, akkor gondolom lesznek ráadás számok, vagy egyéb dalok is. Egy másfél órása. Tervezzük ezt a koncertet itt Nyíregyházán. Itt amúgy is kötelező eljátszanunk az anyagot, ha nem is a teljes anyagot, de 80-90%-át mindenképpen. Azt nem mondtátok szerintem, hogy mikor lesz mindez? Július 23-án, pénteken. Pénteki napon tartjuk meg ezt a koncertet. És hány órakor? Este 7. Este 7. Este 7-től, mert hogy ugye lakók vannak, belvárosi rész, tehát nem akarunk sokáig zavarkodni. Igen, nem lehet csendet ugye az esti pontani. Filmeket már tudják igen. Nyugodtan nézni. És akkor ott lehet jegyeket is venni a helyszínen, vagy akár elővételben is. Atti, még egy pár stand-upos nevet mondjál már a nyárra, hogy mire készüljünk, kiket hívtál. A legelső az a Rekop Gyuri. Ő július, segíts nekem, 10-20. Július 20. Aki követi a Mustárház oldalát, az pontosan fogja. Az pont, igen, július. 19-et akartam, amúgy én is van. 20-án lesz a Rekop Gyuri. Rekop Gyuri. Akinek a neve visszaolvasva, Póker. Na, ezt is megtudtuk. Akkor Mustárháznak kövessük az oldalát, ott minden információ itt van. Minden esemény linkjében benne található az online jegyvásárlási link is. Gyakorlatilag mindennel elkészültünk, hál' Istennek. Na hát köszönjük és szépen. És várjuk az őszt, hogy a klubban ismét működhessenek a jó szuperkoncertek. Köszönjük szépen. Mi is nagyon köszönjük. A többieket puszíjuk. Jó utat nektek. Átadom feltétlenül. Köszönjük a meghívást. Kedves nézők, hát nagyon szépen köszönjük, hogy ma is velünk tartottak. Nekem ma este van még egy fontos küldetésem. Nem szoktam civil lenni, de most engedjék meg, hogy megtegyem. Az én drága keresztapám, Suhajda Mihály, 85 esztendős, most ágyban fekszik, és mindig nézi a Weekendet, és rendszerint engem megdorgál, hogy soha nem integetek neki, úgyhogy most megteszem, puszi keresztapu, és puszilunk minden kedves nézőt, és legyenek velünk a jövő héten is, viszontlátásra!